Sziasztok, srácok! Nem sűrűn van ilyen videó a YouTube csatornámon, de üdvözöllek benneteket rajta. Be elbúcsúzni 2024-től, és várjuk az új évet egész jól. Minél jobban szeretném teljesíteni, mint ezt az évet. Voltak ebben az évben jó dolgok is, rossz dolgok is, minden sorjában. Kezdem a jó dolgokkal. Először is jó dolog volt az, hogy egy csomó embert megismertem, és hogy sok ember bízott bennem, számítottak is rám sok helyen, aminek örülök. PSG-es volt, meg HVS azon közepén bekerültem a Velox F1-es csapatába, minek szintén örülök. Jó, hogy ott vagyok velük. A rossz dolgok az se kerültek el engem, mint például rengeteg bal szerencse a liga futamokon. Rengeteget hibáztam, mindenhol konkrétan. Ilyenek vagyunk, emberből vagyunk, ilyenekből tanulunk. Már igaz, nekem néha nehezen is ment, de bírok fejlődni is, változni is tudok, és minden jobban vissza akarok találni arra az útra. Én egyszer is bajnok lettem, egyszer HML-be, HVL-be, és próbálok majd mindent kiadni magamba ezekből a szezonokból, ami még van persze hátra. A jövővel kapcsolatban minél több tartalmat, contenten ki hogy hívja, próbálok majd ide kirakni erre a YouTube csatornára, és más a contentet meg akarok tartani a másik YouTube csatornámra, amit beszeretnék indítani jövőre, és remélem, hogy ott is fogtok ennyien követni, nézni, ilyen itt, ilyen a szó barátok, erősök, vagy szépen úgy. Őszinte legyek, ez azért felemás volt, de kinek hogy. Évem jó kezdődött, pocsékul végződött, de mindenkinek megesik az ilyen. Valakinek ez változóan sikerült, hát úgy értve, hogy rosszul kezdett, az jó fejeződött be, de megesik minden, hogyan is. Szóval találkozunk jövőre is, srácok. Sziasztok!